indultok, és most indultok haza, akkor nagyon figyeljetek, itt vannak a legfrissebb közlekedési infók. Először Vikitől. Hello Viki, hol vagy és mit látsz? A Hegyaljó úton, hogy jöttünk a Bakcsomópont felé, és nem mentünk föl a hídra, hanem ahogy alatta fordulunk az M7-es felé. Igen. Hát a lámpánál ugye fékeztünk, és igencsak az ABS szokta meg az autót, mert úgy csúszik. Néztünk, hogy nyilván nem esik hol, se ég, semmi, hát mégis csurgattak valamilyen olajat. Szerintünk valami teherautóból folyhatott ki végig, ahogy kanyarodik, úgyhogy nagyon csúszik, vigyázzatok. De jó, hogy szóltál róla, ez akkor nagyon balesetveszélyes. Olyan volt, képzeld el, mikor tudod, a jégen csúszunk és megállnánk, és recseg dobog az ABS, hogy megálljunk. És mindez tehát a Hegyalja úton az M1 M7 kivezető felé. Ahogy elértük a Bakcsomópontot, de mi nem a hídra mentünk, hanem alatta megyünk, nem a felüljáron megyünk, hanem alatta fordulunk rá a 7-es felé. Nagyon-nagyon hasznos info volt, köszönöm szépen, hogy jelezted. Jó utat a 22-es úton, a Régságon. Lövik a Vác felől érkezőket a vasúti átjáróban, ezt Csabesztől tudta meg, a Déligetnél pedig mentő helikopteres baleset van. Már vagy 2 órája történt, szerencsére most már halad a forgalom. Ez Tündétől érkezett SMS-ben. 0672 89 89 5, ez a hívható és SMS számunk, nyugodtan használjátok. Delaney J. A neve, ő érte szó szerint sorban állnak a világsztár DJ Tiesto és Olivier Heldens is vele készítette el a legutóbbi nagy dobását. Az az üzenet ennek az újdonságnak, hogyha megtaláljuk azt a személyt, akivel tényleg minden működik, akkor őt nem szabad elengedni. Ezt a valakit meg kell tartani. Jön tehát a Kashmir újdonsága Delaney Chain énekhangjával. Ez a Heaven. Brand new. New music. Chasing daylight, 'cause I don't